Na, tegnap még működött, ma már nem. Ezt nagyon sokszor hallottam, hogy ezt mondjátok, hogyha a számítógépet tegnap még használtátok, következő napon, miután ráaludtatok egyet, bekapcsoltátok, és már nem akart működni, nem tudtátok bekapcsolni. Valamilyen hibát csinált, és hogy miért van ez? Igazából azért van, mert nem csak az új gépeknél, de a régi gépeknél meg pláne, tehát ez a 3, 4, 5, 6 és annál régebbi gépeknél azért már jelen van a hibázási lehetőség, hogy minél régebb a masina, annál inkább szüksége van egy kis törődésre, gondoskodásra. És hogyha eddig ezzel nem foglalkoztál, hát akkor itt az ideje, hogy szárnyaid alá vedd a masinádat, mert hogyha használod, és hosszabb ideig szeretnéd használni, akkor nem lenne baj, hogyha a úgymond üzemeltetési költségét azt minél lejjebb lehetne szorítani. Tehát ne az forduljon elő, hogy új számítógépet kell venned, amiért bizony ki fogsz adni 200-300 ezer forintot, hogy a céljaidnak megfelelő gépet vásárolj. Tudom, csak internetezésre használod, vagy csak irodai munkára, de ettől függetlenül azok a számítógépek, amik megint hosszú évekig megfelelően stabilan működnek, azok bizony 150-200-300 ezer forinttól indulnak. Ha meg még játszanál is, akkor meg határa csillagos ég. Úgyhogy én azt javaslom neked, hogyha már legalább egy fél éve nem foglalkoztál a gépnek a lelki világával, nem takarítottad ki, nem nézetted át programilag, hogy van-e benne fertőzés, van-e benne bármilyen disznóság, annak ellenére, hogy valamilyen vírusvédelmi alkalmazás fut a gépeden, akkor itt az ideje, hogy ezt megtedd, hogy később ne kerüljenek csilliárdba a számítógépednek a költségei. Ebben tudok én neked is segíteni. Nálam fix díjas tarifával fogsz találkozni, tehát én nem fogom úgy szétboncolgatni, hogy plusz a telepítésért kérek 8000 forintot, egy program beállításért 3000-et, a takarításért 4000-et. Nálam van egy összeg, azt kifizeted, és ennyi. És ezen belül pedig minden olyan szükséges munkát meg fog neked csinálni, ami a gép egészséges működéséhez szüksége van. Úgyhogy ha szeretnéd átvezetni a gépedet, itt vagyok, keresd meg, kiírom a videó környékére az elérhetőségemet, illetve fogsz majd találni egy megrendelő alapot, hogyha azon keresztül szeretnél engem elérni, és már is meg tud rendelni a szolgáltatást. Ennyit szerettem neked ezen a gyönyörű verőfényes napon elmondani, úgyhogy legyen szép napod, csodás napot!